Na, akkor most mi van? Most meg Éva jön, nem? Meg a Panni. Őre itt lenni most? Ja, akkor én ülök ide, meg a kézé. Meg én. Akkor most már van. Végre egyszer nem Edinára várunk. Az, amiket elmondtam, az benne áll. Egy tanulóban nem állunk össze. Hát össze kéne állni tényleg egy Persze. tagolban, mert aztán utóbb olyan jó, mivel... Yes, very beautiful. Do you like to swim? Nem? Adervényes tájma. Nagyon szeretem a természetet.